Kedves jó, világos sorstestvéreim, rokonok, ismerősök, mindannyian kedves testvérek. Tavaly nem mertem megígérni, hogy találkozunk még, és íme itt vagyok, a Jóisten még éltetett. Rövidesen bánom múlva a 100. évemet megünnepelhetem. Nem mondom, hogy könnyű volt ez az utolsó év, hát a vérnyomásom 70 és 220 között ugrándozott. Hol itt fájt, hol ott fájt, de nem akarok panaszkodni, hanem nagyon őszintén, nagyon imádságosan szeretném bevallani mindennyiük előtt, hogy ebben az összekuszált világban, ahol a gonoszság olyan szörnyűségesen tud uralkodni, ebben az összekuszált világban én hogyan hiszek az Istenben. Mindenek előtt hiszem azt a mindenható, csodálatos erőt, hatalmat, ami kibontakoztatta ezt a világ mindenséget. És amikor ez elérte csúcs teljesítményét, amiben már az anyagi világ és a szellemi világ is együtt volt, az a legközelebb a Teremtő Istenhez, abban bele lehelte a lelkét, és így megszületett az első ember. És ezt megszerette a Teremtő Isten. Magához emelte, érdenkertet produkált neki. Nem ismerte a fájdalmat, nem ismerte a gyötrelmeket, nem ismerte a betegséget, a kínzó halált, nem. Boldog volt, édenkertet teremtett neki az Isten. Persze az ember értelmének és szabad akaratának vállalnia kellett Istennek ezt a csodálatos gondolatát. Pont ezt nem tette. Ősüleim szembe kerültek az Istennel, a teremtő hatalommal, természetesen elveszítették az édenkertet, elveszítették a boldogságukat, megismerték a szenvedést, a betegséget, a kínos halált, beleestek egy olyan gödörbe, amiből saját erőjükkel kiemelkedni nem tudtak. De tudta ezt a teremtő Isten is, és egy csodálatos gondolattal ő maga oldotta meg az emberiség tragédiáját. Az igéjét küldte el a földre, aki Betlehemben megszületett, az emberiség történelmében Jézus személyében növekedett, dolgozott, tanított, csodákat művelt, és amikor érezte, hogy ezzel nem tudja megváltani az ember, az életét adta. Keresztre feszítették, meghalt, de fölszállt. Visszatért Mennyei Atya dicsőségébe, és ott ő most az, aki virágol. Így hiszek én a Teremtő Istenbe, és hiszek a megváltó Jézusba, aki az Istent Atyának mondta. Tehát ami megvált, ami Teremtő Istenünk nem nem a seregek ura, nem az Ószövetségi Jahve, hanem Atya. Édes mennyei Atya. Ez a mi édes mennyei Atyánk gondunkat viseli. Ez a mi Istenünk. Ő adta nekünk
a megváltó Jézus, akit az evangéliumokban ismerünk meg, az evangéliumban leírták, és mi most ismerjük az ő tanítását. Az ő tanításán élünk. Ez olyan természetes, és én is iparkodom ezt őszintén csinálni. És tudom nagyon jól, hogy mielőtt visszatér a mennyei atyához, az apostoloknak azt mondta, hogy maradjatok itt Jeruzsálemben, várjátok meg a Szentlélek kiáradását, az igazság lelke, az élet lelke, a vigasztalás lelke, az Isten lelke, igen. Az első pünköskor elárasztotta az apostolokat, de Keresztelő János is mondta, hogy mindannyian vízzel és Szentlélekkel keresztelkedünk. Mi is itt, testvéreim, megkeresztelkedtek, a Szentléleknek a realizálása volt. Ő realizálja, ő valósítja meg bennünk az isteni gondolatot. Ez a Szentlélek, ez a csodálatos bennünk, na vigyázzunk kell, súlyos, szándékos bűnnel, mi ki tudjuk taszítani a lelkünkből a szent lelket, de ettől Isten mentsen bennünket. Nos, testvéreim, én így hiszek az Istenbe, a Teremtő mennyei Atyába, a megváltó Jézus Krisztusban és az ő lelkében, aki megvalósítja bennem, irányít a lelkiismeret alapján, belülről irányít, hogy hogyan éljek, a szent lelket hiszem. Ehhez most már csak azt szeretném, hogy az egy gondolatot, hogyha mindannyian, testvéreim, iparkodunk így hinni ebben az összekuszált világban, ha én is az életem utolsó léleknek vételéig ebbe hiszek, akkor azt nem merem mondani, hogy jövő irányból találkozunk, de sziklaszilárd héttel garantálom, hogy odafönt találkozunk. Most ezzel búcsúzom, drága jó testvérek, a viszontlátásra az örök boldogságban. Deo gratias, alleluja!